Ahogy a karóbahúzásnak, úgy a kerékbetörésnek is két súlyossági fokozata volt végrehajtás terén a történelmi középkorban. Az azt megelőző megszégyenítésről és bántalmazásokról már beszéltem a legutóbbi, a karóbahúzást ismertető videómban. Akit érdekel az a rész is, nézze meg a 614. videómat, de ahogy mondtam az előbb, itt van közvetlen ez előtt itt a csatornán, úgyhogy nem lesz nehéz megtalálni. A kerékbetörést is, mint minden kivégzést lemeztelenítéssel kezdték, mivel a ruha ugyanolyan értéket képviselt, mint az élelmiszer, nem veszhetett kárba, vagy megtartotta a hóhér, vagy a börtönőr, vagy eladta. Emiatt a megdobálások sem zöldségekkel történtek a kalodába zárásnál, vagy közvetlen kivégzés előtt, mint a filmekben, hanem ürülékkel. Élelmiszert tönkretenni halálos bűnnek számított. Ürülékkel dobálták, kenegették, valamint megverték az elítéltet. Kalodában a falu legényei gyakoroltak és szórakoztak rajta, a börtönben pedig az őrség és azok haverjai. Aztán, amikor eljött a kivégzés ideje, összegyűlt a nép a főtéren vagy a kivégzőhelyen, ahova kivitték a meztelen, addigra agyongyötört elítéltet, és megkezdődött a végrehajtás. Nem kellett kiparancsolni az embereket, mert a nép életében ez jelentette a valódi szórakozást, főleg az áldozat haragosai számára. Így mentek azok maguktól. Nem volt mozi, bálok, vagy bármilyen szórakoztató elektronika. Semmi. Csak kunyhók, robotmunka a földesúr javára és adókötelezettség, amiben a falu leányai és szemrevaló fiatalasszonyai, feleségei is beletartoztak. Ha például az uraság éppen mulatságot rendezett, a barátai, mint szomszédos uraságok, azok pereputja, valamint a verő legények szórakoztatására. Szóval a népnek ez jutott. A kerékbetörés gyengébb, amolyan kegyelmesebb formája abból állt, hogy lekötözték a földre a meztelen elítéltet, fogott a hóhér egy nehéz ütőeszközt, amivel eltörte a csípő, tért, könnyék és vál izületeit. Ezután következtek a felkarcsontok, combcsontok, alkar és lábszár. Minden egyes törést követően kivárta az ítélet végrehajtó, hogy kiordítsa magát az áldozat, és mihelyt valamennyire lenyugodott, csak azután jöhetett a következő törés. Mikor ezzel végzett, a kellőképpen képlékennyé vált testet háttal ráhajtotta, ívelte a kerék futófelületére, és rövid rátartásokkal kb. 10 cm-enként hozzákötözte a rongyként viselkedő végtagokat, végül pedig kiállította közszemlére, várva, hogy valamikor beálljon a halál. Ez rendszerint napok után következett be, de ha nagyon sértődött volt az uraság, akkor megparancsolta az őrnek, hogy rendszeresen itassa, frissítse ecetes vízzel, nehogy kiszáradjon és túl hamar meghaljon. Őrt egyébként a család ellen állítottak, nehogy a keréken szenvedő áldozatot az éjszaka leple alatt megöljék, ezzel véget vetve a kínjainak. Persze a korrupció azért akkortájt is működött, és a család ilyenkor összeszokta szedni minden mozdítható pénzét és lefizetésre alkalmas értékét, aztán az elítélt rejtélyes módon már az első vagy a második éjszaka belehalt a kerékbetörésbe. Az őr pedig szert tett némi pénzre vagy egyébre. Ennek a kegyelmesebb fokozatnak volt kegyetlenebb változata is, ami annyival módosult, hogy naponta csak egy törést végzett a hóhér a testen, így 2 hétbe is beletelt, mire ráhajtotta a kerékre. A másik, a jóval kevésbé kegyelmes végrehajtás is történhetett egy alkalomba sűrített törésekkel, amikor egymás után eltörték a csontokat és izületeket az előbb említett módon, vagy napi egy töréssel, amikor naponta csak egy csontot tört el a hóhér, majd visszavitték az árkába, másnap újra kioszták, megint eltörtek egy csontot vagy ízületet, és így tovább, még hajtogathatóvá nem vált az egész test. Itt viszont nem egyszerűen rákötözte a hóhér az összetört testet a kerék ívére, hanem behajtogatta, befűzte a kerék küllői közé, aztán mehetett közszemlére, az őr pedig várta a családot az imént említett lehetséges ügylet okán. Amennyiben maradt pénzük, mert a kínzások és kivégzések költségeit minden esetben a családra terhelték, és bizony kegyetlenül behajtották. Köszönöm a figyelmet!